Sziasztok, ez a Kutyapárt második kerületi operatív törzse. Elkezdtünk mi is készülni a járványhelyzetre, úgyhogy mi volt ma? Hát két napja él egy online jelentkező formunk, amit lehet, hogy már láttatok. Az mkkp.hu weboldalon meg lehet találni a második kerületi blog bejegyzéseknél. Itt jelentkezhettek a második kerületben önkénteskedni, fiatal egészséges jelentkezőket várunk, akikkel együtt kerület részenként megsegítenénk az időseket, hogy lehetőleg ők otthon tudjanak maradni, és akkor mi helyettünk járunk majd bevásárolni, meg kutyát sétáltatni, meg postára, meg ételt hordani, amire éppen szükség van, és akkor el tudjuk kerülni azt, hogy ők megbetegedjenek, és tovább elharapozzon ez a járvány. Egyébként annyira szuperül aktivizálódott az egész csapat. Megint a Zsuzsi csinált egy szuper jó táblázatot arról, hogy milyen élelmiszerláncok melyik kerületekben vállalnak élelmiszerházhoztállítást. Ugye ezzel fogunk majd még dolgozni. Aztán a Lajos elkezdett egy térképet csinálni, hogy oda be tudja mirogatni, hogy akik jelentkeztek a formon, akik jelentkeztetek, hogyan tudjuk lefedni a kerületet a jelentkezéseitekkel. Aztán volt egy önkéntes jelentkezőnk, a Gábor, aki nyomtatott ilyen szuper plakátokat, abban már vittünk is ma ki önkénteseknek, ezen telefonon is, meg e-mailen is el lehet minket érni, hogyha mondjuk például ismersz embereket a háztömbödben, akik igénybe vennék a segítséget, akkor az tök jó, hozzájuk eljuttatjuk. Készül most még egy másik plakát, a Tibi csinált egy szuper grafikát arra, itt meg összegyűjtöttük azokat az infokat, amik főleg az idősebb korosztály számára fontos tanácsokkal, amit hogyha betartunk, akkor jó eséllyel nem betegszünk meg. Ezt is majd még kerületszerte szórjuk, aztán mi volt még? Érdekes szociális jelenségek is felütik a fejüket most a várható karantén időszak előtt, mert például itt az én házamnál itt van egy kert, és egy pár lakóval most így felfedeztük, hogy jé, ez nem is olyan rossz, és valószínűleg ide fogunk beszabadulni majd egy csomóan, amikor már mindenki itthon marad. Úgyhogy elkezdtük így szépítgetni, nyesegetni, metszegetni a tüskés bozótokat, hogy majd a gyerekek ne akadjanak bele, meg a homokozót elhatároztuk, hogy megjavítjuk, szerzünk hozzá léceket a napokban, meg valószínűleg elkezdünk komposztálni, ami azért is tök szuper, mert az önkormányzatunknak ugye a másik kerületben van komposztáló programja, úgyhogy akkor végre én is utána nézek már ennek, hogy hogyan lehet ezen az úton elindulni, de most egyelőre ebben a helyzetben mindenki nagyon lelkesnek látszik, hogy ezt kezdik el. Az önkormányzatról szóló egyébként, amikor tegnap megcsináltam ezt a jelentkező formot, akkor én elküldtem ezt nekik, hogy hát ha az ő munkájukban is hasznos lehet egy ilyen megközelítés. Mire ma reggel felhívtak, hogy vegyem le, mert hogy ők is csinálnak valami hasonlót, és hogy azt várjam meg, amíg elkészül, és mondtam, hogy nem veszem le, mert szerintem tök jó, hogy már egy csomó jelentkeztetek kerület részenként, hogy merre segítenétek, hanem majd megpróbálnánk inkább így összehangolni ezt a munkát, mert tök jó lenne egyébként együttműködni ebben. Úgy is, hogy a kerület intézményeket el tudjuk érni, és akkor mondjuk, hogyha bezárnak a nyugdíjas klubok, akkor az ottani szociális gondozókat felváltva is akár önkéntesekkel tudnánk mondjuk ételt hordani az időseknek. Aztán meglátjuk, hogy hogyan épülget ez még. Egy szoftvert is a Gergőjék terveznek készíteni, amivel mondjuk nagyobb számú jelentkezőket már könnyebb lenne kezelni. És akkor innen folytatjuk. Még ezeket így összeírogatom, aztán szerintem én is megyek. Sziasztok, és köszi, hogy ilyen sokan jelentkeztek.